Ovo jesen će u Mađarskoj obeležiti popis stanovništva, koji je posljednji put bio sproveden 2011. godine, a tada je srpska zajednica u toj susednoj Akkor elment valamelyik dubai sájkhez, vagy hát arab sájkhez, és ott csinált egy ilyen művészi strusztojást, aminek az Egyszerű ezen a hétvégén nálunk 50 000 forint értékű wellness fürdő belépőt nyerni. Semmi más nem kell tenni, mint Ložila je niz mera štednje za lokalne samouprave, javna preduzeća, privredu i domaćinstva. Državni sekretar Zoran Lakićević rekao je za RTS da se... És a lányomnak szeretnék egy dalt küldeni, ma lett 10 éves. Ó, hát nagyon boldog születésnapot kívánunk neki, és küldünk természetesen egy jó kis Pink dalt. És kitartás. És Gabrielnek üzenem, hétfőn végre találkozunk. Köszi. Joli. Én átadtam az üzenetet, jó munkát minden. Pizzóna. Hétvégi tiptár. Ezt mégpedig Debrecenben rögzítettük idén júniusban. Mezei Dénesné kérte hosszú pályából. Bokor Jánost, Tordai Zoltán. 11 órakor az Újvidéki Színház termében 11 gyermeket emeltek a magasba a szülők. Ezzel egyidejűleg Vajdaság több površina i stavljeno u zgrade ili na zemljište vlasnika. Od njih se očekuje da kontroliraju odvaja li se sve propisno. You can call me irrelevant, insignificant. You can je smrt 9-godišnjeg dečaka, to je rečeno u policijskoj upravi Šabac. Njegova 11-godišnja sestra i otac star 39 godina. Iz Brisela već pokazuju znakove uznemirenosti zbog njihove moguće pobjede. A kakvo je ozračje među Talijanima, u Rimu je provjerila Ivanka Zorić. I'm tired but I won't sleep tonight, 'cause I still feel alive. Vagyunk, ebben a Magyar utcában is több jelentős épületet alkotott, tehát ahogy mondtam, az épületnek a homlokzat és Hát az első munkái között mindenképpen a mai mofémgyárnak az elődjét kell tekinteni, a tölténygyára. A járásban, illetve Moson megyében, és itt mindenképpen kell beszélni a 3-as határól, tehát a mai Burgenland területén, illetve a szlovákiai Oroszváron is vannak Radio Novog Sada. U Novom Sadu, na Petrovaradinskoj tvrđavi, povodom Svetske nedelje gluvih i nagluvih osoba, organizovana je akcija Čuti i razumeti, radi skretanja pažnje javnosti na...
otthon vagy. 3,5 perccel járunk 3:45 után. Ha aktívan töltenéd a hétvégét az otthoni lustálkodás helyett, tapadj a hangszóróra és válogass kedvedre a szüreti, a sport vagy éppen a kulturális rend. Úgy várlak én, rózsaszínű álom, bíborszínű ég, zöld lev. Nekako razvila, kad sam stekao neku vrstu samo pouzdanja da mogu to napast. Tematski ne znam, mislim... DJ got the party started, there's no end in sight. Everybody's moving to the rhythm that's inside. It's a crazy. Želim to da znaš. Diže me po ne znam koliko, miče me. Za dane kada mi je jako dosta, i kad sam mlada, i kad baš nisam. Za mamu i tatu. Minden idők legnagyobb slágerei. Retro Rádió. Egy újabb sláger a 80-as évekből. So I'm snapping 1, 2. Hey, hey, I see a better day. Yeah, everything is gonna change for you and me. Csak félig sikerül, te is hibás vagy, nem csak én egyedül, már nem szólhatsz rám.